A nyulacska szépen szóló csengettyűje. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy kedves kis nyulacska. A kedves kis nyulacskának pedig egy szépen szóló csengettyűje. Egy nap a nyulacska elszenderedett egy bokrocska árnyékában, a csengettyűt pedig felakasztotta az egyik ágra. Igen ám, de amikor reggel felébredt, alig győzött csodálkozni, hogy milyen magasra megnőtt a bokrocska. Látta, hogy az egyik magas ágon ott lóg a szépen szóló csengettyűje, így kérlelte a fát, hogy adja vissza, de az csak nem volt hajlandó odaadni neki. A nyulacska ugrált hát a fejszéhez, és kérte, vágja ki a fát, hogy adja vissza a szépen szóló csengettyűjét. De a fejsze csak nem vágta ki a fát. Ugrált hát a nyuszi a köszörűkőhöz, fenje meg a fejszét, fejsze vágja ki a fát, fa adja vissza az ő szépen szóló csengettyűjét. De a köszörűkő csak nem fente meg a fejszét. Ugrált hát a nyulacska a vízhez, víz hajtsa meg a köszörűt, köszörű fenje meg a fejszét, fejsze vágja ki a fát, fa adja vissza az ő szépen szóló csengettyűjét. De a víz csak nem hajtotta meg a köszörűt. Ugrált hát a nyulacska a paripához. Paripa igya meg a vizet, víz hajtsa meg a köszörűt, köszörű fenje meg a fejszét, fejsze vágja ki a fát, fa adja vissza az ő szépen szóló csengettyűjét. De a paripa csak nem itta meg a vizet. Ugrált hát a nyulacska a kisegérhez. Kisegér ijessze meg a paripát, paripa igye meg a vizet, víz hajtsa meg a köszörűt, köszörű fenje meg a fejszét, fejsze vágja ki a fát, fa adja vissza az ő szépen szóló csengettyűjét. De a kisegér csak nem ijesztette meg a paripát. Ugrált hát a nyulacska a macskához, hogy fogja meg az egeret. Egér ijessze meg a paripát, paripa igye meg a vizet, víz hajtsa meg a köszörűt, köszörű fenje meg a fejszét, fejsze vágja ki a fát, fa adja vissza az ő szépen szóló csengettyűjét. A macska azt mondta neki, megfogja ő az egérkét, de előbb adjon neki tejecskét. Ugrált hát a nyulacska a tehénhez. Kér tőle tejecskét, tejecskét viszi a macskának, macska fogja meg az egeret, egér ijessze meg a paripát, paripa igye meg a vizet, víz hajtsa meg a köszörűt, köszörű fenje meg a fejszét, fejsze vágja ki a fát, fa adja vissza az ő szépen szóló csengettyűjét. A tehén azt mondta neki, add ő tejecskét, de előbb figyen neki füvecskét. Ugrált hát a nyulacska a kaszáshoz. Kaszás adjon füvecskét, füvecskét viszi a tehénnek, tehén a tejecskét, tejecskét viszi a macskának, macska fogja meg az egeret, egér ijessze meg a paripát, paripa igya meg a vizet, víz hajtsa meg a köszörűt, köszörű fenje meg a fejszét, fejsze vágja ki a fát, fa adja vissza az ő szépen szóló csengettyűjét. Adott a kaszás boldogan füvecskét, nyulacska vitte a tehénnek, tehén adott neki tejecskét. Tejecskét vitte a macskának, a macska megfogta az egeret. Az egér megijesztette a paripát, a paripa megitta a vizet, a víz hajtotta a köszörűt, köszörű fente a fejszét. Fejsze kivágta a fát,
fa visszaadta nyulacskának az ő szépen szóló csengettyűjét. Megörült a nyulacska a szépen szóló csengettyűjének, de meg is fogadta, hogy többet le nem veszi a nyakából, nehogy aztán egy nap tényleg elveszítse. Ha tetszett a videó, lájkolhatod. Ha pedig több hasonló videót is szívesen megnéznél, kattints a videó alatti feliratkozás gombra.